Egy, kettő vagy három! Kettő! Egy, kettő vagy három! Három! Bazd meg! Egy, kettő vagy három! Három! Hú! Egy, kettő vagy három! Egy! Hát, egy, kettő vagy három! Kettő! Jó, nem rossz! Egy, kettő vagy három! Egy! Jó, a legrosszabb. Egy, kettő vagy három! Három! Van esélye nyerni. Let's go! Egy, kettő vagy három! Kettő! Jó! Az első itemed az egy netherite sisak! Második itemed az egy bőrmevér! A harmadik itemed lázgatya! Let's go! Negyedik itemed az egy ilyen. A fegyvered az egy bazuka! Jó! A kövi itemed az egy luck potion! Jó van. Készen állsz? Igen! Rajta lehetsz! Bazd meg a monster! Baszd meg! Bazd meg! Hogy a faszomba vesztetted el malacok ellen a fájtot? Srácok, ha akartok embereket találni, akikkel játszhattok, vagy esetleg jövőben videókba szerepelni, akkor csatlakozzatok a Discord szerverünkre,